Sziasztok! Erdélyi Kata vagyok, az esküvői kiképzők egyik megálmodója. Több mint 15 éve foglalkozom tánctanítással, azon belül is az esküvői nyitótánc az egyik kedvenc műfajom. Hogy miért is? Mert nagyon szeretek a párok életének egyik legszebb időszakában részt venni, hogy a nagy napjukat tökéletessé tegyem. Legyen szó valamilyen klasszikus, elegáns táncról, vagy szenvedélyes mozdulatokról, esetleg valamilyen meglepetésszerű, vidám koreográfiáról, bármit meg tudunk alkotni, ami a személyiségetekhez illik. Nem szeretek sablonokkal dolgozni, ezért mindig az adott pár személyiségére szabom a koreográfiát. Hogyha még hezitálsz, hogy legyen egy nyitótáncod, persze, hogy legyen, ugyanis ezzel nagyon jól át tudod vezetni a vacsorát a lakodalomba. És ami még nagyon szuper, hogy ez egy életre szóló közös élmény, amire majd úgy fogtok visszaemlékezni, hogy mennyire jó volt, amikor a táncórákra jártunk. Úgyhogy keresd bizalommal, és alkossuk meg együtt a tökéletes táncotokat!